1,2 km járdáról van szó, 1,5 méternél nem lehet szélesebb. A legegyszerűbb járda az a betonból készül, 3 méterenként vagy 5 méterenként egy dilatációs érlagot kell berakni, és van járnánk. A helyen megvan a terv, hogy el lehet készíteni, egy felelős műszaki vezetőt keresünk, aki a pallérságot, a működést elvállalja, és ezt el kéne kezdeni most tavasszal. De ebből tényleg a lakosság, a fiatal lakosság, az életerős lakosságnak az összefogása kell, és haladjunk előre, akár onnan jövünk erre, akár innen jövünk. Egyetlen probléma van a tervben, tehát azt is meg lehet oldani, amihez nem tudunk önerőt, vagy magunk megcsinálni. Ugye kell ott a Áronyos Kájtnak, a Deák Ferenc utca följön, ott kéne egy zebra, mert válta járna a másik oldalra. Tehát a patak ezen az oldalán jön, vagy a főt ezen az oldalán jön, ott vált a másik oldalra, egész a jegyzőig, a Pista felé, és ott egy zebrát kell felfesteni, és 2 lámpát, olyan sárga lámpát, azt nem tudjuk, azt a délászra mindenképpen. De én azt mondom, hogy ha Sárosdon meg tudták csinálni, akkor mi is meg tudjuk csinálni, csak össze kell fogni. Össze kell alapítani egy brigádot, beszéljük meg, mennyi cement kell, mennyi sóder kell, 3 vagy 10 zsaludeszka, azt is össze lehet szedni, kiékelni, és meg lehet csinálni, kis sódert az aljára. Mindent meg lehet csinálni. És akkor nem kell 25-30 milliós párti pénzt.